Sziasztok! Megnézzük, hogy az ex mi van vele, mit csinál, hogyan tölti a napjait, vagy egyáltalán mi a helyzet nála. Tudjátok, ahogy szoktam. Szombaton elindítottam a november végéhez kötődő olyan akciót, hogy megint 50%-kal tudtok mindent igénybe venni a Hála 50-es kuponkóddal, ahogyan ezt a tavasszal vagy nyár elején csináltuk, úgyhogy ismét mindent tudtok féláron. Ez a kvázi karácsonyi ajándék részemről, mindegy, hogy minek nevezem el. Éljetek vele, és keressetek nyugodtan. Na lássuk akkor, hogy van ez az ex. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Hogy van ő? Hát úgy tűnik, hogy nagyon erős vágyai vannak arra vonatkozólag, hogy ő szeretné otthon rendezni a dolgait. Ott, ahol most éppen van. Tehát úgy értem ezt az erős vágyokat, hogy ő szinte már elhatározta, tehát az elhatározás határán van, hogy akkor most már beszélünk. Lehet, hogy már ez meg is történt benne, ez az elhatározás, csak még az alkalmat nem találta ki, hogy hogyan beszéljen azzal a személlyel, mondjuk, aki valamilyen szinten közel áll hozzá, de én úgy érzem, hogy ő valahogy fél tőle, valahogy félelemmel tölti el. Ma nézzük ezt a hamisságot, hogy ez mit jelent itt még, mert én úgy érzékelem, hogy igazából ez ilyen nagyon erősítő funkciót tölt be most pillanatnyilag. Hát igen, tehát amit mondtam, hogy már azt érzékelem, hogy ő szinte eldöntötte magában, hogy akkor beszélni kellene bizonyos dolgokról, beszélni kellene arról, hogy mi annak a kapcsolatnak a hibája, milyen betegségekkel, nyavajákkal küzd, olyan, hát ahol ő most van. Tehát, hogy függetlenül attól, hogy eztől ő nagyon tart, és erre mondtam, hogy szerintem már eldöntötte, csak előre keresi azokat a szituációkat, ahol ezt ő elmondhatná, vagy amikor ezt ő előhozakodhatna vele. Na lássuk itt az üzenetet, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát lehet, hogy vagy abban a kapcsolatban, ahol ő most van, vagy egyébként is van ebben a kapcsolatban, akkor vannak neki egyébként gyerekei, akivel szemben ő nagyon is érzi a kötelességet, érzi azokat a terheket, amit ő a gyermekszületéssel magára vett, illetve a felelősséget érzi, és lehetséges, hogy ez olyan fajta felelősségérzet, aminek konkrét ilyen napi szintű megnyilvánulása van, ez a felelősség, tehát lehet, hogyha a kisgyerekről van még szó, például akkor azt ugye iskolába, óvodába kell vinni, vagy esetleg unokáról is lehet szó, hogy kisgyerek, tehát hogy iskolába, óvodába kell még vinni, mert még nem annyira önálló, vagy vigyázni kell rá, vagy ha beteg, akkor ott kell vele lenni. Szóval ilyenfajta kötelességtudatot is érzékelek itt, de most megnézzük, hogy az özvegyasszony mit jelent itt ebben a vonatkozásban. Hát lehet, hogy a múltban erősebb volt ez a kötelék,
vagy ez a függőség ettől a személytől, de olyan, mintha ez most legalábbis lelkileg már kezdenének eltávolodni, és a lelki eltávolodásnak a nyomait érzékeleni. Hát biztosan ilyesmi is lehet itt benne, hiszen akkor, ha nem így volna, akkor nem lenne ez, hogy ő arról akar szándéka szerint beszélni, hogy ez a kapcsolat, vagy a jelenlegi körülmények ott, ahol él, vagy abban a családban azok, hát nem túl jól mennek a dolgok. Na nézzük akkor, hogy gondol-e még rád, veled kapcsolatosan vannak-e még gondolatai, úgyhogy ez következik. Lássuk, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre. Most ez a kérdés, ez az ex hogyan gondol a nézőre, ezt kérünk szépen, erre kérjük szépen. Hát úgy látom, hogy azért ez nem olyan rosszak a gondolatai, már így, ahogy kezdődik. Hát igen, újra és újra eszébe jut azok az érzések, vagy újra és újra előtolakodnak benne az irántad való érzései, ami nem feltétlenül rosszak, sőt, kifejezetten pozitív érzések, de az is előtolakszik benne, hogy egyeseknél lehet, hogy amikor együtt voltatok, azok a beszélgetések azok rá nagyon jó hatással voltak, és ő próbál ezeknek úgymond hátat fordítani, vagy próbálja azokat nem hiányolni az életéből, és próbál új célokat keresni magának, új lehetőségeket. Hát nem vagyok benne biztos, hogy ez sikerül neki, de minden esetre ezzel próbálkozik. Már megnézzük, hogy mit jelent itt az özvegy férfi, hogy ő mivel küzd. Igen, erre gondoltam, hogy értékválságban van. Ez az értékválság, ez azt jelenti, hogy nem tudja, hogy mit jelent, mi az érték számára. Hogy azok a szokások, amelyeket eddig élt, azok tulajdonképpen már nem felszabadítóan hatnak rá. Úgy tudom ezt így most elmondani, vagy lefordítani, hogy mint amikor az ember fiatalabb korában, ha kihajtja magát, este lefekszik és reggel teljesen frissen ébred fel, és amikor eléri a mondjuk 40-45-50 éves kort, akkor meg még hogyha kevésbé hajtja ki magát, akkor sem tud reggel olyan fitten, olyan fürgén, frissen felébredni. Na itt is ilyesmiről van szó, hogy hiába vannak meg ezek a régi rituálék, régi szokások, ezek már nem adnak neki kellő energiát, pozitivitást, amitől úgy érzi az ember, hogy akkor érdemes nekivágni a napnak. Nagyon sok mindenkinél tapasztalom azt, hogy kötelességtudattól hajtva éli az életének a nagy részét, és nem azt éli meg, hogy én azért megyek és csinálok dolgokat, mert hogy olyan nagyon élvezem, hanem olyan muszájból. És ennek két oka is van. Egyrészt az, hogy gyerekkorban nagyon sokat hallottuk azt, hogy hát kötelességünk ezt csinálni, vagy a szülőnek kötelessége ezt, meg azt, meg azt csinálni. Ezért azt hiszük, hogy ez így van. Sok kötelessége van a szülőnek, de nem minden, amit például így belénk súlykoltak, vagy illetve közben változott a világ, ezer dolog változott meg például ahhoz képest is, ahogyan én gyerekként voltam, és muszáj ehhez igazítani a dolgokat, és például ezeket a régi beidegződéseket muszáj átváltoztatni. Ez egy belső gyermek gyógyítás, vagy egy belső gyermek munka során
automatikusan kijönnek, vagy legalábbis amikor mi beszélgetünk, vagy amikor én beszélgetek azokkal, akikkel együtt dolgozom, akkor ezek automatikusan kijönnek, főleg, hogyha valaki rászánja az időt, és tényleg több hónapon keresztül beszélgetünk, tehát ilyen hosszabb kurzusra, mert akkor én sokkal jobban meglátom a hátterét, és olyan megállapításokat tudok, hogy tenni, hogy miért csinálják a szülei, vagy miért úgy viselkedtek a szülei, amire ő magától nem jönne rá, mert ő egyrészt a szüleivel nem olyan kritikus, mint én, meg nem olyan külső szemmel néz rá, és itt is ezt érzékelem, hogy ő nem tudja, hogy mitől érzi kellemetlenül magát, de már úgy nem jó, nem töltődik fel, hiába alszik eleget, de reggel úgy ébred, mint a mosott rongy, és hiába van benne a szeretet a szívében, mondjuk, ha van gyermek, az nem elég inspiráció ahhoz, hogy a másnapot azt elinduljunk. Asztrológiában azt mondják, hogy az inspirációt, a lelki kapcsolódás, a magasfokú lelki kapcsolódást a 8-as ház mutatja, illetve két embernek a 8-as házának a kapcsolódása. Úgyhogy itt például, ha így a családon belül, vagy a családdal nincsen meg egy ilyen kapcsolódás, hát akkor előbb-utóbb ezek bekövetkeznek. És bizony nagyon sok esetben szerintem az van a háttérben, hogy amiről már korábban egyszer beszéltem, hogy nagyon sok ilyen értek alapú kötődés vagy szövetség jött létre, teljesen tudattalanul csináljuk, ami alapvetően nem rossz. Sokan mondhatják azt is, hogy például ugye Indiában, meg a távol-keleten ott még most is ők határozzák meg az, hogy ki házasodjon kivel. Igen ám, de ott annak lelki háttere van, mint ahogy itt is volt. Nem csak az volt a családoknál, amikor a Frigyet létrehozták, hogy kit vegyen el, hanem hogy ott lelkileg ki hogyan passzol, melyik család hogy passzol a másikhoz. Ma meg úgy kerülnek össze emberek, hogy teljesen más világnézetük van, teljesen más életstílusuk, teljesen minden más. És amikor elmúl a lángolás, akkor utána egyszerűen nem tudnak egymással mit kezdeni. Lehet, hogy itt is ilyesmiről van szó, csak nem tudatosak rá, és mint ahogy mondtam, hogy itt nagyon látszik az, hogy ő értékválságban van, hát ilyenek lehetnek az értékválság hátterében, de ez mindenkinél egyedi és nagyon-nagyon komplex. Na lássuk még itt a váratlan örömöt. Hóha, hát nagyon fél a változástól ez a személy, ez az ex. Bármennyire szeretné, bármennyire is az jut az eszébe, hogy milyen jó volt együtt lenni, már együtt beszélgetni, együtt lenni, és mégis ott van benne az a határtalan félelem, hogy a változás. Na és akkor itt, amit az előbb mondtam, pontosan, hogy belénk nevelik gyermekként egy csomó ilyen dolgot, ami az ő idejükben még lehet, hogy jó volt be, az is lehet, hogy már akkor sem. De hogy ma biztosan nem jó az, amit 20 évvel ezelőtt csináltunk, a fizikai síkon, és nem csak fizikailag, hanem lelkileg is, az például, hogy 20-30 évvel ezelőtt még az volt a divat, hogy hát a vállás a szóba sem jöhet egy családban, főleg egy hitét gyakorló családban, a vállás a szóba sem jöhet, akkor bármi áron kitartani. Ma meg már látjuk, hogy ennek milyen súlyos lelki következményei vannak, tehát hogy ezeket így észből kell átgondolni, hogy ezen változtatni kell. Ha nem gondoljuk át, és ő láthatóan most ezzel a problémával küzd, akkor oda jut, hogy minden változástól fél. Fél attól, hogy úristen, milyen következménye lesz.
És hát nekem hál' Istennek olyan képességekkel születtem, ami ezt a félelmet, ezt így simán bármikor át tudom ugrani. Félek én is, sok mindentől, de, de nagy adag bátorsággal is felruháztak hozzá. Úgyhogy hálás tudok lenni a teremtőnek, hogy így kitalálták az én születési paramétereimet. Na hát erről is órákat tudnék mesélni, hogy hogy csinálják ezt, mert nagyon érdekes, ahogyan ez működik a világban, illetve a láthatatlan síkon. Érdekes dolgok vannak. Na, lássuk akkor, hogy mit érez ez az ex a néző iránt. Húha, hát meglehetősen össze-vissza érzései vannak. Középpontban ott van az átalakulás, az elválás, tehát mint ahogy az előbb is láttam azt, hogy ő borzasztóan fél a változástól, és itt is az jön ki, hogy annak ellenére, hogy rosszul érzi magát, szenvedést érzékelek, és ez a szenvedés, ez időnként nagyon is erős és mély, mégis ott van benne a félelem a változástól, az átalakulás és a befejezésnek a félelme, de ott van a remény is, hogy talán ezek valamiről kiderül, hogy nem igaz, hogy kiderül, hogy az hazugság volt, és akkor egy ilyen csodaváró energiát érzékelek itt, hogy majd lesz valami, ami csak úgy felszabadítja őt a saját nehézségei alól. Na nézzük itt a szomorúságot, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát mitől szomorú ez a szegény ember? Hopp. Oh. Hát attól szomorú, hogy úgy érzi, hogy hátra kell téged hagynia. Ugyanakkor pedig, hát mint ahogy mondtam, ott vannak benne a vágyak. És akkor talán ezt így nem kell nagyon magyarázni. Tehát, hogy szomorú, mert mérhetetlen vágyat érez, pedig ő törekszik arra, hogy már ne gondoljon rád, törekszik arra, hogy a háttérbe tudjon téged. Talán valamelyik videóban mondtam, hogy itt ez azért nem jó, mert ez csak erősíti bennünk az ellenállás, az akadály, az bennünk erősíti azt, amit el akarunk tiltani. Magunktól sokkal egyszerűbb, hogyha megengedjük az univerzumnak, az égieknek azt, hogy minden történjen úgy, ahogy történnie kell. Csak hogy mi annyira akarjuk irányítani, mindent akarunk irányítani, hogy mi meg akarjuk mondani, hogy abban segítsen nekünk például a teremtő, hogy el tudjunk valakit felejteni. Nem fog. Ha nem ez a dolgunk, akkor nem fog segíteni. Tehát, hogy így ne ilyet kérjünk, hanem azt kérjük a teremtőtől, hogy tedd minél hamarabb azt, aminek történnie kell, hogy ebben segítsél nekem, hogy mutasd meg, hogy én mit csináljak, és mindenki más meg intézd el úgy az égiek, hogy aminek lennie kell. Ja, és hogyha nem tetszik, amit hoznak elém, hát az nem baj. Hát én nem számít, hogy én mit gondolok, azt számít, hogy ők mit gondolnak, mert ők a 25-tel későbbi lépést is tudják, hogy én nekem ahhoz most mit kell tennem. És hogy lehet, hogy most például, hogyha van egy hármas kapcsolat, és az ember, fia, lánya, aki egy ilyen hármas kapcsolatban van, úgy érzi, hogy ő becstelen akkor, hogyha egy ilyen kapcsolatban van, és akkor lemond az ő szerelméről azért, hogy az ő becsületét megtartja. Ez fájdalmas. De például, hogyha erre kérik, vagy ezt hozza a föntiek, akkor elkezdünk ellene tiltakozni, és akkor
És akkor nem tudjuk, hogy pedig ez azért kell, mert hogy majd ezt meg fogják nekünk jutalmazni, meg fogják majd hálálni a föntiek, hogyha ilyet megteszünk, csak később és máskor és máshogyan, és nem úgy, ahogy mi elgondoljuk. Tehát, hogy így ilyesmi, hát most ez jutott eszembe, hogy így lehet elgondolni, hogy nem kell nekünk mindig minden lépést pontosan tudnunk, hogy miért úgy a jó. Az a lényeg, hogy tudjuk, hogy pont jó lesz, amit történik. Mert mindig ott vagyunk, ahol lennünk kell, és mindig az történik, aminek lennie kell, és mindig akkor történik, amikor történnie kell. Ha halálra kérnék szépen, hogy mi ez a változás itt. Hát, legalábbis ez az ex úgy gondolja, hogy szerencsés lenne, hogy olyan változás, ahol ők lehetőséget kaphatna arra, hogy eltávolodjon tőled, vagy ezektől a vágyaktól. Igen. Szóval, hogy itt vannak a vágyai, itt van az, hogy te vagy, ott vagy még a szívében, akit hátra akar hagyni, és azt érezni szerencsének, amit pont az előbb mondtam, hogy esetleg ő azért imádkozik, hogy téged el tudjon felejteni. De ez rossz. Ez így nem jó ima. Mert ha a teremtőnek nem ez a akarata veletek, akkor ezt ő nem fogja tudni teljesíteni, sőt, megakadályozzátok vele azt, hogy mármint, hogy az égiek végrehajtsák azt a tervet, amit előre itt le lett gyártva az életünk, a születésünk előtt. És nem azt jelenti, hogy ez milliméterre azt kell csinálnunk, amit mondanak, viszont vannak variációk, amiből választhatunk, és a nagy íve az meg van határozva. De lássuk akkor, hogy mi van meghatározva a következő 1-2 hétre, hogy ez az ex és a néző között mi történik, milyen energiák jöhetnek itt a következő időszakban. Hát lehetséges, hogy a szakításotok miatt az ő benne nagyon erősen feljön, és nagyon, hát azt gondolom, hogy nagyon erősen okolja, hibáztatja magát azért, hogy tulajdonképpen bármelyik őtök is akar szakítani, az ő engedett ebben, és hogy ő belement, és hogy ezt így nem biztos, hogy így kellett volna csinálnia. Na most nézzük a szerencsétlenséget, hogy miért. Hát azért történt ez, mert az, mint ahogy mondtam az előbb, tehát, hogy ő a családi mintákat nem akarja hátrahagyni, abban nem akart, és most sem akar még változtatni, és emiatt aztán ő továbbra is nagy dilemmát él meg, nagy fájdalmat, nagy szomorúságot, nagy belső konfliktust, még a bosszúságra kérek. És ennek a hatására tulajdonképpen ez a belső konfliktus, ami benne van, veled kapcsolatosan, azért ezzel együtt is nagy veszteségnek éli meg, hogy ti nem vagytok együtt. Ez neki bizony nagy lelki veszteséget okoz. És valószínűleg nem csak azt, de az biztosan, amitől ő akár lelki beteg is lehet, és a következő időszakban ez erősödik benne, még jobban ezt fogja megélni. Hát majd talán azután fog változni a helyzet, de most egyelőre ezt mutatják a lapok. Köszönöm, hogyha itt voltál és megnézted a videót, köszönöm, hogyha
úgy gondolod, hogy a megírott kommentben, hogy te mit viszel magaddal belőle, a lájkokat és mindenféle egyéb interakciót is köszönöm, ha feliratkozol, ha még nem tetted meg, és amíg nem találkozunk, vagy amikor nem beszélünk, vagy nem nézzük a videót, addig mindenkinek minden jót kívánok. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Sziasztok!